tudjátok-e, honnan származik az, hogy a nőknek ugye a nyelvükben van az ereje, a férfiaknak meg máshol. Elmesélem nektek, hogy ez hogyan történt, mert annak idején, amikor még Jézus a földön járt, meg a verebek is gatyában jártak itt a földön, Jézus így jött-ment a városokban. Egyszer betévedt egy faluba, a falunak is a piac terére, és látta, hogy ott az emberek, ezek a szép szál emberek elölködnek. Emelgetik a zsákokat, hajtják az állatokat, dolgoznak, de szuszognak, izzadnak, megroskadnak ott a nagy zsákok alatt, és Jézus megsajnálta őket. Fölment az Atya Úristenhez, és kérte őt. Jaj, Istenem! Kéne ezeknek az embereknek egy kis erő. Mert hát ott vannak a piactéren, egész nap dolgoznak a földeken, és még a piacon is emelgetniük kell, meg tologatniuk kell, meg dolgozniuk kell, és nincs elég erő a karjukban. Adjunk még nekik egy kis erőt. Na, az Úristen mondta, jó van fiam, itt ez a nagy szekér, megpakolom erővel, vidd el nekik oda a piactérre, és osztad ki. Na hát így is lett. Szépen a szekérrel Jézus ment be a piactérre, bevitte a közepére, és kiosztotta az erőt. Gyertek emberek, itt van egy kis erő, mindenki vegyen magának igénye szerint. Ó, az emberek, jaj, nagyon örültek, mentek, volt amelyik furakodott, tolakodott, volt amelyik sokat vett magához. Volt amelyik meg kevesebbet, mert nem tudott olyan gyorsan furakodni. Van amelyik, azóta is így van, ugye, vannak olyan legények, akik így néznek ki, vannak így néznek ki. Hát ez attól függ, hogy mégis milyen volt az indítatás, hogy eléggé függék voltak-e ott a szekér körül. Na hát, képzeljétek el, hogy szépen elfogyott a szekérről minden erő. Az emberek elosztoztak maguk között. Na aztán Jézus elindult a szekérrel kifele a piactérről. És ha megy kifele, egyszer csak az asszonyok így összegyűltek ott mögötte, és mentek utána. És volt egy ilyen hangosabb asszony, biztos közöttetek is van ilyen, aki úgy mindent meg mer mondani. Na, ez az asszony odaállt a sor elejére, így összecsapta, így csípőre csapta a kezét, és utána kiabált. Hé Jézus! Jézus csak így megfordult. Hát mi az asszonyok? Na de már akkor egy egész nagy tömeg asszonyságot volt. Hé Jézus! Gyere csak ide! Jézus teljesen meglepődött, mi a baj? Mi történt? Na hát akkor szépen odaállt eléjük, aztán ez a szószóló elmondta. Hát te Jézus nem vagy túl igazságos ám, ezt most elrontottad. Hát miért? Hát mert hoztál egy csomó erőt, rengeteget egy egész szekérrel, és mindet az emberek között osztottad. És velünk asszonyokkal mi lesz? Hú, Jézus akkor gondolkodott, hát ezt lehet, hogy tényleg elrontottam. Hát ne haragudjatok, hát ezt most elkapkodták az emberek. Hát jó van, de hát mi is azért erőlködünk eleget, hát az állatokat etetni kell, gondozni kell, fejnünk kell, vinnünk kell a kosarakat ide-oda, dagasztani kell, ruhát kell mosnunk, teregetnünk kell, jaj, és még a kurgyékat is állandóan hurcolnunk kell. Hát rengeteget dolgozunk, nekünk is el kellett volna az erő. Hú, hát Jézus nagy bajban volt. Jó, most akkor mit csináljunk? Hátra nézett a szekérbe, és látta, hogy azért még ott van az alján egy kicsi, meg a sarkokban, egy kis erő be van oda szorulva. Hát tudod mit, akkor gyertek asszonyok, és akkor itt a szekérben, ami maradt még egy kicsi, ott a szekér alján, azokat szedegessétek, kapirgáljátok össze magatoknak. Na, az asszonyok rávetették magukat a szekérre, elkezdték kapirgálni a körmükkel, mindennel, aztán a végén már csak ugye a sarkokban volt, akkor mentek, és minden sarkát olyan fényesre nyalták, hogy nem volt ott már egy morzsa se belőle. Na hát, úgy képzeljétek el, hogy ez azóta is így van. Hogy a férfiaknak ott van az ereje, a nőknek meg ott van.